részén, mint gyermek, még nem voltam 9 éves, zűrzavar, nem is értettem, hogy mi történik. Nem tudtam, hogy miért féltik a anyámot, aki sírt, jajgatott, nem tudtam, hogy mitől óvják a nagynénik. Majd sietve kellett pakolni, ugye két bátyám, fiúk, azok a ládákot szögelték, óborzalom, 27 fok hideg volt, amilyen hidegre még azóta se emlékszem, tehát bent történt a konyhában minden. A nővérem már 17. évibe volt, ő pakolt, anyám csak sírt. És akkor gyorsan kellett cselekedni, mert a udvarban ott volt a katonautó és katonák puskával. Majd főpakoltak minket a autóra, ki az állomásra, bevagonyíroztak bennünket, és akkor a szívünk majdnem meghasadt, mikor elindult a vonat. Az áttelepítésre szüleim kaptak egy értesítést, hogy 1948. szeptember 26-án az érsekújvári vasútállomásra vagonírozzak be. De előtte történt a házról, telekről, vagyonról egy részletes felmérés, ahol a ház állogától a telek nagyságáig, a állatok, a termények mennyiségéről listák készültek. Ezek alapján aztán kiutaltak számunkra 9 vagont, amibe bevagonírozhattunk külön vagonba az állatokat, külön amiben laktunk, az egyéb gazdasági felszereléseket, és így indultak el a szüleim velem együtt a körülbelül 2 hetes vasúti útra, ami Mohács-Villány vasútállomáson végződött, ahonnan aztán Kisbudmérre telepítettek. Hát akkor bizony felfordult a falu. Olyan volt tényleg mind a háború alatt, hogy senki nem tudta, hogy marad vagy viszik. Mert csak jött a tehérautó, beállt az udvarra, azt ma pakoltak is az autóra, akár nem. Az édesanyámékat is úgy elvitték, hogy a férjem, mert mink akkor október 14-én esküdtünk a férjemmel, hát ez meg csak egy jó fél év volt ottan. Aztán én nem is tudtam, mikor őket felpakoltak, csak akkor, mikor az autó a házunk előtt megállt, hogy elbúcsúztam a szüleimtől. Akik fehér lapot kaptak, azok magyarba lettek áttelepítve, mink meg zöld lapot kaptunk, de nem tudtuk, hogy hova megyünk, csak az, hogy megyünk, aztán tudtuk, hogy Csehországból. Tudtuk meg, hogy Csehországból voltunk mi. Nebiszlovice, okres Mladá Boleslav, posta Bezlov volt. A Sparhelt be volt pakolva a vagomba, a cső ki volt azon a kis ablakon, ami van a, hogy hívják okon, vagonokon, ott volt kitéve, és akkor már olyan nagyon hideg tél volt, hogy ember magasságáig volt a hó. Olyan magasak voltak itt a járdánál. Nagyon nagy kemény tél volt. Én engemet mindig a ágyba a dunyha alatt. Esetleg egy kicsit fölkelhettem, ugye, de különben nem, mert hát az a Sparhelt a vagont nem melegítette be. Jól át voltunk fázva. Én nekem akkor volt egy kis keresztfiam, akkor született, olyan 3-4 hónapos lehetett. Azt a komasszony ült itt, én mellette, azt a gyerek éjszaka odafagyott a vas gombokhoz a pólyával. Bizony, mink úgy hirattuk a cseppet, hol ő vette fel, hol én vettem fel a gyereket, de a Dunna még annyira oda volt a kis Dunna olyan fagyva, hogy nem lehetett.
Nem lehetett elvinni onnan a vasszögek, azok a vasszögek, ahogy oda adtak. Bodnyani, úgy volt kiírva, igen. Oda értünk, éjjel volt, mikor oda értünk. 11 óra talán, olyan formán lehetett, mikor Bodnyánban megállt a vonat, azt mondták, hogy innen ma mindenki Majdgazdahoz fog menni. Hát mink is álltunk igazi a magunk vagonja mellett, hogy valamit elné húzzanak belőle, féltettük azt a cseppet is, ami volt, még volt, nem volt rá szükség, mert nem kellett. Nem, nagyon-nagyon el voltunk keseredve. Azt nem lehet kimondani, ami ott volt. Akkor megérkeztünk Róbnice nad Labem vasútállomásra. Több család érkezett oda a vagonokkal, mindenkit elvittek, csak minket nem. És akkor megint a anyám, különben is egész utat végig sírta, jajgatott, mert az apám tárgyolt ott valakikkel, és akkor mondta el apám, hogy azért nem visz el minket ez a gazda, mert a kis testvér születik. És attól félt, hogy anyám nem fogja tudni a tenyeket fejni. Ott mondta anyám, hogy itt meg vagyunk, most már biztos, végünk. A cseh gazdák úgy válogattak közöttük, mintha rabszolgák lennének, pedig minden család megkapta, hogy kihez fog menni, melyik cseh gazdához. Tehát nagyapáék bizonyos József Bohralyik gazdához kerültek, szüleimmel, édesanyámmal együtt, ahol a háztartási munkákat és főleg mezőgazdasági munkákat kellett elvégezniük. Sajnos, mikor azt meglátta az ember, összeszorult a szíve nagyon. A házba se ajtó, az ablak kiverve, egy szék nem volt, egy asztal, egy gyógy, semmi. Ha össze voltunk fagyva, pedig szegény anyám a dunnalba csavart, amikor mitt a muraködi lóval ihlavaró ki, szemünk ködé hant a havat, olyan nagy hó volt. Összefagyva, megémberedve, nem tudom, hogy honnan nem, apám, valahonnan összeszerzett egy pár darab tűzifalt, és a ház közepén rakott tüzet. Szomorú, nagyon szomorú eset a ház közepén, hogy egy kicsit felmelegedjünk. Václav Bakula. Ő volt a gazda. És én nekem kiadta, hogy én azt, mert először, hogy én fejjek. De én mondtam, hogy én soha életemben ezt a kecskét fejtem, mert kecskénk volt otthon, de tehát én nem fejtem soha. Azt mondta, hogy majd megtanulom csendesen, csak nyugodtan akkor a növendék marhát fogom tisztán tartani. Ha tisztán tartottam, vagy 3 hónapig. Úgyhogy azt ma muszáj volt a fejőse hozzáfogni, mert sok szarvas marhaja volt. Még 4 pár lova volt, még 2 nagy csikója, hát a párom, ő a lovaknál volt, a németvel. Mikor kapalásnak ideje volt, jártak még a mezőbe kapalni cukorrépát, mákot, de mégis fizettek érte, még ilyen jutalomba mindent helybe hoztak nekünk, úgyhogy disznót is lehetett hízlálni ottan. Aztán helybe hozták a lisztet, nem úgy, hogy egy pár kilót helyigni zsákba, abból lehetett sütni kenyeret, még tésztát gyúrni, mindent. Anyukám otthon elkészítette a kenyeret, akkor mikor meg kellett, reggel vitte a pékségbe megsütni, úgyhogy én, mint gyerek, nekem jó volt, behartunk a városba, cukrozzalba, még hová hordott anyukám. No, ott voltunk 47-től egész 49-ig.
Őnek gyönyörű szép emeletes házuk volt, gyönyörű gazdaság, szembe volt az iskola. És amikor mink az iskolából kimentünk, a babicska mindig megvendégült bennünket, bemértünk a konyhába. Mindig jó finom kenyér, az a vindőben, az a töpörtyű zsír, kovászos uborka, annyit ettünk, amennyit akartunk. Úgyhogy ott már dolgozott a nővérem, bátyám, apám, anyu ott is fejtette henyeket. Tehát jó sorunk volt. Nagyon szerettek bennünket ezek a cseh emberek, nagyon jó emberek. Csehországban, amikor ott szolgáltak, meg úgy mondom szolgáltak, ha azt tesszük, akkor több lehetőségük volt felvenni a kapcsolatot a további társaikkal. Mert a környező falvakban is voltak szeliek. Másik lehetőség volt a magyar szó használatára, hogy akkor jelent meg Prágában a Jó Barát című újság, heti lap, amit szintén megrendeltek és ők is olvastak. És akkor elkezdtem ugye, magyar akcentussal előadni. A diákok elkezdtek, a cseh diákok elkezdtek nevetni, igen. És hát ezáltal a tanár úr figyelmeztetni akarta őket, igen. Azt mondja, krucinál, igen. Hát én még azt hittem, hogy így kell folytatni, akkor nem mondtam, hogy krucinál, igen. De már mások nem emlékszett csak arra, hogy hát egy csapásért, és azt lehet mondani, elaludtam. Arra ébredtem fel, hogy valaki locsolja az arcomat, mert a nővérem azt mondta, hogy átrepültem három padon, hogy hát a nagy ütés ér. És ez a tanár úr locsolta az arcomat, és nagyon megörült, amikor meglátta, hogy élek. Igen. Mindenkit elküldött, de akkor már csönd volt, akkor már szóval senki se zavarta, mert nem tudták ők, hogy mi is lesz én velem. Igen. Azt hitték, hogy hát már nem élek, és elküldte őket, és csak együtt maradtunk, aztán amikor már látta, hogy már észhezt érte meg minden, akkor leültetett így a padra, és azt mondja, hogy hát szóval, hogy ne mondjam meg otthon, nagyon szépen megkér, ő mindent megtesz azért, szóval, hogy jobban megértsem a cseh nyelvet, ő tanítani fog, azt lehet mondani, a tanítás után is minden, csak sehol sem mondjam meg, mert hogy akkor őt itt elbocsájtanák, igen. Hát én megígértem, ő betartotta a szavát szerencsére, úgyhogy iskola végig már egész jól tudtam csehül. Én már cseh iskolába jártam, első osztályba. Hát el lehet képzelni, aki beleéli meg ott, vagy belegondolja, egy 7 éves gyerek, beültetik a cseh gyerekek közé, hogy hogyan érezte ott meg ott, egy szót nem tudott, nem értett. Egymással csak néztünk a gyerekek, nem tudtunk egymással kommunikálni semmi. Na de az idő múltával azért, hát milyen a gyerek, hamar feltalálta magát, összebarátkozott, meg voltak ott magyarok is azért. Úgyhogy a nyelvet is elsajátítottuk a 2,5 év alatt, sőt korábban sokkal, mert eléggé jó hangzású a cseh nyelv, meg lehet könnyen tanulni. Úgyhogy egyszer apám arra figyelt fel, mondta is anyámnak, Irén, hallott ezt a két gyereket, hogy beszélnek csehül? Hiszen ezek már nem tudnak magyarul se. Hát tényleg el lehetett rajta mosolyogni a szótunk, mert mi hallottuk a húgomval, itt lakik ő is Simonyiba, és egy 2 évvel fiatalabb, mint én, elmosolyogtunk, de bizony tudunk, mint magyarul. Egész mostanáig megtartottuk a magyar sorunkat. Egy éjjeli vonatra kimentek az állomásra, és szétszóródtak, úgyhogy nem egy helyre ültek, hanem az egész vagomba végig egy-két személy.
s úgy jöttek, de hogy minden állomáson, ahol megállt a vonat, rettenetes félelemben voltak, hogy mikor fogják el őket és viszik vissza. 2,5 évig, vagy nem tudom pontosan, hogy meddig, de körülbelül így, addig valahogy bírtak a szüleim, aztán úgy határoztak, hogy mégiscsak hadaszökünk vissza Szlovákiába, oda, ahonnan kireportoltak, konkrétan ide Simonyiba. Tavaszig jóformán nem is igen hallottunk szegény apámról, de ahogy lehetett, lassan, tavaszan, mikor már megcsillapodtak itt a magyar ellenesek, visszaszivárogtak a bútoriak. Úgyhogy édesapám is titokban úgy élt, mint remete. Nem mert kimenni, szintén szökve jött vissza. És nagyon sokan szétszakadtak így, hogy aztán ott maradtak, ott lakhelyet kaptak, és végképp elszakadtak a szülőkkel. Család is olyan, hogy foglalt volt a házuk. Most el lehet képzelni azt a rettenetes szívfájdalmat, hogy elvitték őket, 2 évig idegenben voltak, és most visszajönnek, és nem mehetnek a lakásukba, mert ott már idegen lakók vannak. Ott a közepére, ennek a nagy térségnek a közepére, az üres térségnek a közepére, oda lerakták a pultarunkat, a 2 autó elment. A szüleim meg azon gondolkoztak, hogyan miképpen rakják össze, mert közben jöttek a jó népek, ugye sokan voltak, akik sajnálkoztak, sokan voltak, akik csodálkoztak, és sokak voltak pedig, akik csúfoltak, vagy pisgúnyoltak, hogy lulám, itt vannak, a város közepén. Na, igen, város, mint hogyha mi azt lehet mondani, hogy hát örültünk volna annak a helyzetünkre. Hát minket már a hír, amikor szöktünk útközbe, Szovjeszkónért utóma, átléptük a szlovák határt bőven, hogy az akkori köztársasági elnök, Klement Gottwald elvtárs, olyan határozatot hozott a parlamenttel az akkori egyetemben, hogy a magyarságnak megadta azt a lehetőséget, hogy visszatérhet oda, ahonnan kideportálta. Voltak többen olyanok, akiknek jó helyük volt a gazdánál, úgyhogy visszamentek, és ott maradtak. Aztán vagy ott férhöz mentek, vagy megnősült ott Csehországba, és olyanok voltak, még most is vannak, akik ott Csehországban élnek. Nekünk a rokonság nagy része ott maradt Kamocsán. Szinte rokon nem is került ide a közelünkbe, a közeli rokon. Ezért hát ugye testvér, szülők kell a kapcsolatot, hát valahogy tartani kellett, hát első sorban csak a levelezés ment. Az, hogy útlevelet kértek, eleinte nem kaptak, tehát nagyon nehéz volt, még a szülei temetésére se tudott hazamenni édesanyán. Aztán később, mikor ez enyhült a folyamat, kerültünk olyan helyzetbe, hogy útlevéllel át tudtunk menni már, és egy rokoni látogatást a szülőfaluba tenni. Akkor még az én dédnagypapám élt, azt még életben láttam, de a nagyszülők körül már senkit. Hát egyesek azt mondják, hogy adokot vitték ki, vagy adik voltak feltüntetve, akiket kulaknak tilvarítottak. Hát mi nagyon messze voltunk a kulaksághoz, mert nemhogy kulakok, ha szegénységben éltünk abban az időben, meg különösen. De hát nem tudom én se, a mai napig se, nem mondja senki, hogy mégis, hogy milyen okot adtak erre, hogy kit vittek ki.
Hát ki volt itt háborús bűnös? Olyan, akik kivittek oda kényszermunkára, apa, anya, meg én, egy 7 éves gyerek, meg egy 5 éves a húgom, hát ezek háborús bűnösök. Így pecsételtek meg bennünket, bélyegeztek meg ilyen dolgokkal, meg mondom, jogfosztottal. Akkor csak sírni lehet, tessék elhinni, nagyon sokat van. Hogy visszagondolok, hogy Istenem, csak ilyen ne történjék a gyerekeimmel.